Sziasztok gyerekek! Én Gélista vagyok, és ez itt egy újabb videó lenne. Ez is az legelső rész lenne. Most szakszól illetve fogunk. Egy megvan. Hello! Várjál, hogy nézel ki? Én az a futós vagyok, ott vagyok a spawnon. Akkor te egy zombi vagy, azt tudjuk. Ja. Hoppa! Nem igaz! Neked milyen skilled van? Na, belagoltam már. Szia! Hagyjál! Ez olyan? De engem? Ausz! Én úsztam. Oké? Úszok egyet. De jó! Én futok! Jön utána a kis kecske! Meghaltam! Tudom, mert én öltelek fel. De vagy az a kék. Aha, a hülye fejjel. De... Ne ülj már meg! Ma mindegy. Medic Madison! Kékekhez álltál. Nem, én alapból ki vannak választva, kik lesznek a számszól jön le. Ja. Ilyen, most egyszerűen ott egy szegnek kell még. Látom, hogy ott kározó. Öld meg azt, aki mögötted van. Jó van. Hát no. Gyere, itt ezt öld meg, akit én nézek. Azon a gyerekem vagyok, erről a gyerekről néznek téged. Öld meg, gyere. Hátugró be. Na végre jönnek. Maslakó van a fejénél. Téged néznek. De jó vagy. A francba! Hogy tudsz repülni? Mögötted? De csak azzal tudsz ütni. Meghalok. Meghaltál. Állj be a kékekhez. Alapból. Mi Egy pirosak pirosakhoz. vagyunk. Itt vagy, pont benned vagyok. Jó. Látom. Gyorsan menjünk már innen. Várj, nyomtam egy talentot. Hoppá! Hát őt még nem engedték ki. Puff! Itt van itt. Szóval én inkább átjuk meg is Laka! lök. Baban, koppatunk, és benyomom. Odaütöttem egy labdát. Nem tudok kijönni ebből a vérpízből. Na végre. Köszönöm. Igen, tauntal nyírom ki. Nem áll! Istenem, benn maradt. Itt coming, itt Na coming. meg is nyertük. Ja, csak mindenki meghalt, mert a Heavy mindket lőtt. Hát Itt vagy, gyorsan szia. megöltünk. Szia, kislány, szia. Nézzük Hol meg vagy? a Store. Menj. No. Az menjünk. Fully Hát charge. menjünk, ezt meg kell ölni. Jön. No. Én a kis kicsáját. No, gyere. Ez az lett van, a serpenyő. Fogalmazodunk. Nem tudom a fejét baseballütővel. Hol volt? Jó, hogy én már Igen, vissza. neki megyek arany serpenyővel. Arany sessá. Figyeld. Ott Ezt is megölt. megnyertük, Istenem. Oh no! De... Meghaltál? Kilépett a kölök. Úgy téged ütögettelek. Direkt beállhatom kék vagy addig betöltöm. Várj. Nyug, itt vagyok, lát. Igen. Hús! Hús az életedért! Én most megyek itt egy serpenyő. Arany sessámmal most meg fog úgy ütni. Akkor Én ütöm ezzel a izével, ami nálam van. Várjál meg, én megyek előre. Arany sessám. Hadd dobálom rá a baseball labdát. Mindjárt meghal. Figyelj, én Még meg van, Ott lehet. meghaltam. Rásek a fejedet azért. Ők kaptak ugyanolyan baseball időt. Testápoló? Nem. Vagy de testáp. Nem érdekel! Csatázni akarok, mit kell csinálni? Eldobom. Eldobás, nem érdekel. Na.
Ügyes rám! Ez mi az? Ki a... Itt van bennem egy nagy gyerek. Szia, én is úgy vagyok, rakéta. Gyere! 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 Állod szépen, itt a picsány! Hé! Groovy. Poink. Itt nincs semmi. Hol van? Ó. Gyere ide! Hol vagy Én sám? tudtam. Ki ez? Hús! Hé, állj le! Hölgyem! Ne, jöjjön a nagy szexám. Én lövöm. Eltérítettem a pályámat! Hú, de kecseg vagyok! Kecseg! Hát ez nagyon nyomjuk, haver! Ezt már veszed? Már mióta? Jó, hát én ezt nem tudom. Jó, de baj. Hallod, Ecsi? Verjen! Nincs nálam. Ó, az ke. Ó, föltolnak. Na most Ó, mekkora neked fejem van. azt gondoltad, hogy barkácsok egy cuccot, és most nekem nem kell a délvidéki. Sajnos tudom mikor, mert nem szoktam én csinálni sokat venni. Szóval itt egy hulladékfém. Ez mi? Igen, tudom, hogy osztályzsatot kraftolunk. 3 elsőnek. Vagyis 3. Ja, tudod, heavy-re szeretnék egy jó Gyere, haver! kraftolni, Szét gyerekek. velem, picsába! Nem Gondoltam, hogy veszed? csinálok egy heavy Szét velem. osztályzsaton. De Istenem! Elsődleges Láncfűrésze van, Istenem! Elsődleges fegyverekből álló. Meghaltam. És akkor most craftoljuk. Ja. Lőjek, haver, lőj! Ó! Ez jó, ez jó, nagyon. Buborékot lő. Nem baj azzal azért gyerekek, azért nem baj, ez se a legjobb. Jó. Szerintem ki is írta a chat. Igen, kiírta Helgetot elsőre és a pán... Mi az? Pánik. Választok más kasztot. Na, nagyon faszán néz ki. Pisztoly van. Francia kulcs, jó, az mindegy. Berakjuk a... Hát ide nem lehet pánikrohamot, nem baj. Oké, rakétásra az nekem nagyon jól jön. Fajdóra... Igen, de ide is jó. Demo, arra nem lehet. Heavy! Ahogy megkraftoltuk! Hail to the king, Bigby. Gondoltam, hogy azt fogom megkraftolni, 100%-ig gondolkoztam, hogy az lesz. Félre, gyere már. De... Van? Egy cuccunk van. Ugrás, haver! Hús! Na, menjünk el. Most engineer-t egy kicsit. Ebből a fegyverből csak az a rossz. Pár az oldaltárnál. Nem lehet. Oh, no! Ezért inkább engineer-t Ó, milyen? srácok. Milyen kasztja van, vagy mi ez? Hammer System Plus! Miért nem bírtam rádobni a visát? Minden srácok, akik vonatkozok ezek a videónak, ha nem baj. Ennyi lett volna ez a videó. Gyere! Tényleg? Aha, az rövid rész lesz. Majd a következő. Na gyerekek, ennyi lett volna. Sziasztok! Sziasztok!